Legyen ennek a résznek az a címe, hogy Fogyi Buli Klub. Mert hogy nagyon sok, ez biztos, hogy mi nagyon sokatokat érdekel, hogy hogyan lehet tartósan a testképeteket elsősorban, és utána a test alkatokat is megváltoztatni, de hogy ez sokkal mélyebbről ered, mint hogy külső módszereket alkalmazzunk, vagy diétákat, ami a külcsint fogja megváltoztatni. Mert hogy mindenkivel történt gyerekkorában olyan, ami érzelemként itt van a testében. Mégpedig menjünk, mondjuk, választunk egy érzést, ami a legmélyebb, és ezzel mindenki biztos, hogy találkozott legalább egyszer életében, ha nem többször, 100-szor, mondjuk a szégyen. Tehát bármilyen érzés, akkor menjünk a szégyenen keresztül, itt van a rendszerünkben, akkor az érzelemként, mondjuk a hasunk tájékán legtöbb esetben, itt van a testünkben. És mivel hogy az érzés nincs feloldva, ezért amikor ott maradt ez a kisgyerek és nem tudott mit kezdeni vele, az egyetlen esélye az volt, hogy elnyomja, elkerülje, mert hogy nem volt kész arra, hogy ezt a nehéz érzést elbírja vagy elviselje. És ezek az elkerülések, ezek ahhoz vezettek, hogy nem feloldottuk, vagy megdolgoztuk és meggyógyítottuk ezeket, hanem azóta is ott vannak a testünkben, és figyelmet kérnek. Így működünk, hogy ami még mindig fájdalmas, ami nincs feloldva, az figyelmet kér, nem azért, hogy bántson minket, vagy kicsesszen velünk, hanem azért, hogy foglalkozzunk vele. És ezek az érzések, ezek ott vannak lenyomatként, és nem csak figyelmet kérnek, hanem a működésükből adódóan meghatározzák, hogy nekünk milyen élményekben lesz részünk. Például az, hogy ezek az elfojtott érzések, ezek elkezdenek működtetni bennünk mondjuk hormonokat, elkezdenek bevonzani, vagy inkább azt mondanám, hogy elkezdünk ezekre a hiányokra kompenzációkat bevonni. És a leges-legelső, amíg ezeket a kellemetlen, kényelmetlen érzéseket megpróbáljuk megédesíteni, az ugye a táplálék, az ital, akkor vannak pótcselekvések, de hogy ennek mindig a lényege az a hiányérzés, amik betöltetlenek. És minden hiányérzés mélyén szeretetlenség van, amit megpróbálunk a testünkön, az érzékszerveinken kívül betölteni a testünkbe. De azt mindenki tudja, hogy amit kívülről viszünk be, az folyamatos pótlást igényel, és folyamatosan be kell vinnünk ezeket, és nagyon jól tudjuk, hogy ezek nem maradnak hosszú távon, csak néhány percig vagy óráig okoznak feloldozást, de az érzés, a hiány vissza fog térni újra. Ezért nem tudjuk tartósan megváltoztatni a testalkatunkat, mert hogy ez a hiányérzés, ez a szeretetlenség, ez mindig egyre mélyebb lesz, és egyre nagyobb adagokat kíván bennünk. Mert hogy van bennünk egy konfliktus, ami abból ered, hogy nem vagyunk elég jók, tehát nem tudjuk megoldani, mert számtalanszor megpróbáltuk, és mindig kudarcot vallottunk, de ez ugyanígy van, ha például valaki le akar szokni a dohányzástól, ő is biztos már 1 milliószor megpróbálta, és akkor biztos, hogy találkozik millió reklámmal, hogy milyen tapaszt, milyen gyógyszert, mit is kéne magára tennie, de igazából van az a fajta kényelmetlenség, amikor a hiány megjelenik, mert hogy nincs újratöltés, és hogy ezzel nem tudunk mit kezdeni, mert hogy inkább azt mondanám, hogy lelkileg nem vagyunk még ahhoz elég erősek, hogy szembenézzünk ezekkel a kényelmetlen, olykor fájdalmasan hasító érzésekkel. Mert hogy a szégyen is bennünk, vagy a bűntudat, vagy most maradjunk ennél, azok olyan, mint egy démon bennünk, tehát mindig követeli magának, amit megérdemel. És hogy hogyan tudunk ezzel foglalkozni? Hát úgy, hogy nem külső módszereket kell keresnünk, mert minden arra kondicionál minket, hogy külső módszereket keressünk, hogy találjuk egy külső megoldást, ami megoldja a problémáinkat. De
nagyon, aki már próbálta, aki már csinálta, az tudja, hogy nem fog végleges megoldást hozni, mert hogy nem a módszeredbe kell hinni, hanem magadba kell hinni, ha azt, hogy te képes vagy rá. És amikor ez belülről megvan, akkor a módszernek már nincsen hatékonysága, úgymond, vagy nem a módszert kell megválasztanod, hanem akkor már tudni fogod. Mert hogy mi erről a tudásról vagyunk levágva, hogy mindenkiben ott van a tudás, hogy neki mi a jó, és azt hogyan tudná elérni, de a másik részről, a külvilágból meg ömlik az információ, hogy neked azt hogyan kéne csinálni. És mindaddig, amíg kifelé hallgatsz, és nem a saját testedre, addig mindig meg fognak vezetni téged különböző módszerekkel. Hogy most menjél el, vetessél vért, és akkor megtudod, hogy milyen hormonjaid vannak, vagy igyál ilyen porokat, olyan porokat, de könyörgöm, ne legyél már hülye. Hogy olyan dolgokat vetetnek be emberekkel, mert hogy elképesztő, és igazából működni fog valamilyen szintig, de nem az a termék, amit használsz, hanem a hited, mert hogy elkezdtél hinni abban a termékben, vagy abban a módszerben, és itt van, figyeld meg a lényeg, hogy hiszel benne. És mi lenne, hogyha nem abban a termékben hinnél, vagy a módszerben, hanem hinnél magadban, és hinnél a saját testedben. Hogy amikor megtanulod szeretni a saját testedet, feloldod ezeket a belső érzelmeket, bepótolod ezeket a hiányokat, akkor a tested olyanra fog alakulni, amilyenre te szeretnéd, vagy amilyenre inkább ő szeretne. Mert ha megkérdezed, és megtanulsz kommunikálni a testeddel, az mi lehet, hogy elsőre nevetséges, de hogy ha megkérdezed tőle, hogy testem, te milyen szeretnél lenni, biztos, hogy el fog indulni olyan irányba, amilyen ő szeretne lenni. És hogy az, hogy neked van egy vágyad vele kapcsolatban, ami még mindig a külvilágból adódik, hogy megoperáltathatod, kiszedheted, megnagyobbíthatod, bármit is csinálhatsz vele, nem fogja neked megadni azt az érzést, ami belül hiányzik neked. Mert tudod, amikor kívülről belenézünk a tükörbe, akkor megjelenik bennünk a megelégedettség érzése, vagy amikor kimegyünk az élet színpadára, és akkor kapjuk az elismeréseket, de itt nem az a lényeg, hogy érezzük magunkat, fontos az is, amikor a környezetünkben vagyunk, de hogy érezzük magunkat, amikor egyedül vagyunk otthon, és megint megtámad minket ez a tehetetlenség érzése, vagy amikor elbizonytalanodunk, vagy amikor, mert hogy a tökéletes külső is sokszor rejt bizonytalan kisgyereket, és pont azért van a külső tökéletesítve, hogy ne kelljen ezzel a sebezhetőséggel az embernek szembenéznie. De a valódi erő abból fakad, hogy megdolgozod ezeket az érzéseidet, megdolgozod, hogy hogyan tudsz együtt érezni azzal a belső gyermekkel, és amikor ez az együttérzés megjelenik, akkor megjelenik a saját szereteted, és ez a lényeg, hogy nem tud senki a külvilágból betölteni téged. Mert attól biztos az embertől is, a módszertől is, mindentől függő leszel. Egyedül te tudod betölteni magadat. Úgy, hogy ott leszel stabilan, és végleg. És hogy amikor amikor megjelenik ez a kételj, akkor te mindig ott tudsz lenni magadnak, mert hogy van neked egy jövőképed, és mi ebbe is segítünk neked, hogy egy jövőképet építs fel, ami nem egy ilyen illúzió, hanem megjelenik benned érzésként, és ez az érzés, ez az állapot elkezd húzni téged egy másik valóságba. És akkor már nem lesz kérdés, hogy akarod-e, vagy képes vagy-e rá, mert hogy a rendszerednek lesz egy olyan tapasztalata, ami már kizár minden kétséget, és nem vágysz semmi másra, csak hogy azt megvalósítsd, és itt nem a fogyás lesz a lényeg, hanem ki az az ember, akivé válni szeretnél a folyamatban, és a tested követni fogja ezt. Sziasztok!